Hú, vajon miért is jövök vala ide ki? Az ajtó vala. A kulcs. Ó, én balga Isten, na a kulcsot a földre ejtém vala. Azt a kutya mindenit. A picsába. Hogy baszódjon meg. Azt a picsában. Te anyádom. Hogy rohadnál meg ott, ahol... Bassz meg. Mi van? Rád borult a vitorla? Ponyva legény! Vagy te vagy a Jediből a Onedin Kennedy, mi? Albino Batman! Anyukám! Én valék az Isten. Én meg a Michael Jackson. Elvesztém vala a mennyország kulcsát. Nincs meg a kulcs? Hogy hanyasult, azt se tudja, mi? Nem maga volt a Fiderikusba? Bizony, mondom néked a valót, Michael Jackson, felnyitván a te szemeid, hogy midőn én az Úr, kijövén a mennyeknek kapuján át, megcsuszandék, és ejtébb vala alá a földre az mennyeknek kulcsát. Atya Úristen! Itt van egy sapka, meg egy papucs, hogy föl ne fázzál, ha már napszúrásodva. Arra van az orvosi rendelő. De a kulcs! A kulcsot ugye elvesztettük, úgyhogy ami a szekrényedben van, az köszönöm szépen. A viszontlátásra. A picsába. Ez kandikamera volt, bázd meg. A büdös kurva életbe, a faszomat, de beszoptam a kurva életbe. Vágjátok ki? Ezt vágjátok ki! Vágjátok ki! Hallod? Vágjátok! Nincs itt az orvos, kiment fagyizni. Itt várok már rá másfél órája. De nincs egy kis nyugtatód? Teljesen fel vagyok gyorsulva. De tök jó, ilyen gyorsan és olyan lassan múlik az idő. Én nem... Valami bajod van? Mondjad. Ha bajod van, mondd el, bátran segítek. Én vagyok az Isten. Én a mennyország kulcsát keresem. Ki vagy te? Én vagyok az Isten. Hát én is Isten vagyok. Hát ez tök jó. Na gyere, megiszunk egy sört. Elszünk egy cigit. Asszimilálódni kell. Asszimilálódni kell, érted? Asszimilálódni. Na, Isten, bukjál rá, öcsém. Ez mi vala? Düfögtél. Látám, hogy ez jó. Megáldám vala. Te... Stefül. Te se fül, áldott légy te minden nedvek között.
és áldott legyen a te tisztaságod és jóságod. És szaporodjál és sokasodjál az embereknek kedvére, hogy ők is szaporodjanak és sokasodjanak az én kedvemre, és így teszesz, mindörökre áldott leszesz. Te, tök jó volt ez az áldás. Csak egy kicsit bonyolult vagy. Ez a sok löm meg vala. Ez a baj a könyveddel is. Igen, nem érthető? Hát nem egészen. Különben jó volt, sírtam is rajta. Csak a vége szar. Én is írok egyet. De már a teremtésnél elakadtam. De nézd már, mi ez a sok nyuszi? Menjetek, játszódjatok vala. Látod, ezekkel mindig megtalálom a hangot. Hát persze, mert ezek nyuszik. Ó, ez mi volt? Köhögtél. Látom, hogy ez jó, megáldom. Jó, csak villám gyorsan. Megáldalak. Figyelj, van egy sztorim. Ott állok a Népszemmel a Vörös-tenger előtte az irdatlan nagy víztömeg. Na most hogy megyek át? Fú, de dühös lettem. Fogom a botomat, rácsapok a vízre. Ez meg nem ketté vált? Bocsánat, az Mózes volt. Mózes? Nem Isten? Mózes vagyok! Szóljon hangosan az ének, ameddig csak élek, énekelek én! Halleluja, Halleluja! halleluja, Halleluja! halleluja, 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 Te figyelj már, elfogyott a sör. Hozzá már egy 2 üveg sört. Vidd már vissza, menj már be oda. Kosár? Kosár. Akkor vegyél, jó? Na. Okoska! Jaj! Innen próbálkozzál. Alternatív köcsög. Tessék mondani, van WC papír? Nincsen! Köszönöm. Aj, hát itt van. Itt van a papír. Jó. Álljál csak meg! Én Nem is én. nem loptam. De ez nem az, ez... Nekem erre nincs is pénzem. Ja. Ezt most akartam betenni a kosárba, de Aha. azért itt van mellettem a kosár. Persze. Miért most szerinted nekem ilyen kell? Figyelj már, ezt ki használja? Mi? Én használom, nézzél már, nem betét. Hát ki használja ezt? A Sári használja. Az vérzik. Csupa vér az egész lakás. Hát most dögöljön meg. Dögöljön meg! Ne cigányozzál, szőke geci. Ne cigányozzál. Geci, ne cigányozzál, mert agyon szúrlak. Mi van te? Kicsontozzalak, mi? Azt akarod, hogy kicsontozzalak? Ki? Azt akarod, mi? Én szúrok, baszd meg oldalon! Bocsánat, bocsánat, bocsánat. Jé, hát mennyi van itt? Mózes! Mózes! Koszos
Koszos lelkűek! Örömhírt hoztam! Létezik egy csodálatos mosógép! Isten 2, 3 és... Isten a legjobb mosógép. Ő tisztára mossa a lelkedet. Megtisztít a makacsfoltoktól, és aktívan védik a szívedet. Isten szeret engem, téged a világ végén. Most megérted a mennyország kulcsát, itt megleled. Csak nyisd ki a szíved, hálala. Halleluja, halleluja, hálala. Halleluja, halleluja, Bocsánat. Maguk biztos tudnak segíteni. Lejtém vala. A mennyország kulcsát keresem. Van, itt van, tessék, meg lehet vásárolni, 4999 forint, és ezzel minket is támogat. Nem ez volt az. Ha nem ért mindent, részletes felvilágosítást adunk kisközösségi házunkban, nagy-nagy szeretettel várja a Muhi atya, de fent vagyunk az interneten is. E-mail címünk úristen@menny.hu. Tessék, itt van a szórólapunk, rajta van a számlaszámunk, hogyha pénzadománnyal szeretne rajtunk segíteni. Itt nyilatkozhat személyi jövedelem adójának 1%-áról. Itt meg a többiről. Szia, neked is, tessék. Nem sokára megérkezik. Tessék, léleklufi, és hozd el a hugodat is. Gyermekeinknek segít a világ végére való gyors felkészülésben a most megjelent kis interaktív bibliánk, ahol a szereplők kis állatfigurák, az Isten például egy aranyos kis maci, a sátán pedig egy nagy gonosz medve. És ez most a világ vége alkalmából akciós. Twin van, 2 az 1-ben, Ó és Új Szövetség, és megvan az Isten 5.1 CD-romon, és Isten fut Windows alatt. Na, álljatok csak meg. Na. Te, gyere innen ezektől. Engedd el, figyelj, ezekre nagyon rá fogsz parázni. Ez így teljesen zoral. Szívjára? Én a mennyország kulcsát keresem. Ezt nem ismerem. De ez is nagyon jó anyag. Na, szívjára. Ne fújt ki! Az Isteni! Tartsd benn! A mozit, a mobilosokat figyeld! Ez kurvára be fog jönni. Ez nagyon be lett cucc, bazd meg! Júj! A kukákat figyeld! Ez kurva jó! Én vagyok az Isten. Ezt most kurvára elhittem. Na, kész vagyunk, mint a házi feladat. Na, most már jót mulattunk. De nekem meg kell keresnem a mennyország kulcsát. Te, figyelsz, menj már be még ide a bögölyhöz a 28-ba. Kérjél már tőle még egy gét. Tudod mit? Hozd ezt a mennyország kulcsot, és megtekerjük azt is. Nála van a mennyország kulcsa? Nála van. De ha nincs, majd megszerzi. 28? 28. Szergej, szervusz. Nézd, Szergej, én próbáltam beszélni a bögöllyel, de ő Szergej,
Tudjatok nekem most már nem kell. Nem érek, nem mennem kell. Kurva anyádba, te rohadt uzi állat, geci! Szakadnál le, bazd meg! Mi van? Köszi. Na, akkor jössz, vagy nem jössz? Nem, én a mennyország kulcsát keresem. Az itt van-e? Figyelj, elől-hátul 4, mónikázás 2, kézi munkát megcsináljon az öreg anyád. Ezt most én nem nagyon értem. Miért? Ingyen akarod? Hol élsz te? Holdod? Nem, egy kicsit följebb én vagyok az Isten. Hú, akkor most kívánni kell valamit. Ja, nem, fogja meg a gombomat. Az a kéményseprő. Mondd még egyszer, ki is vagy te? Én vagyok az Isten. Jaj, bazd meg! Jaj, bocsánat. Hát persze, rólad álmodtam a múltkor. Azért voltál olyan ismerős. Az volt, hogy luxuskorban voltam egy repülőgépen. Te meg a sofőr, de rendesen az Isten. Szálltunk üzbegaztán fölött. Szórtad az egészet jóságporral. Nekem meg porallergiám van, úgyhogy egész úton szoptam azt a jóságos gecit. Te, van egy csaj, a Sári. Az nagyon örülne neked. Az hisz az ilyenekbe, biztos, hogy benned is. Figyelj, hogyha tényleg te vagy az Isten, akkor húzzál innen nagyon gyorsan. Az előbb volt itt a Mózes, azt is úgy agyonverték. Gyere, itt van benn. Még ma velem leszel a paradicsomban. Ha megtalálom a kulcsot. Miért nem kopogsz be? Csak beenged valaki. Ha valaki van benn. Tévét. Hozzá föl tévét. Ó, atyám, hát itt lőn. Már nem tudtuk vala elképzelni, hogy merre vala. Jól lenn. És a kulcs hol vala? Csak nem történt vala vele valami. Te is milyen körülményes vagy, ez a sok lő meg a vala. Hagyjátok meg ezt a hülyeséget. Uram, ő kicsoda? Péter, majd mindent szépen megbeszélünk bent. És hoztál vala nekem valamit? Hoztam tévét. Tévét? Akkor menjünk be. Péter. Gyorsan kapcsold be! Hát, ha benne vagyok a híradóban. Viszontlátásra, aludjanak jól. Na, vége.